Jól érzem magam, komolyan. Ma éjszaka itt fogok aludni. Itt? De hol szól? Itt, Don Gonzalo házában. Ami most már az enyém lesz. Nem félsz egyedül ott aludni? És ha megjelenik az elhunyt? Nem. Nos, nem egyedül fogok itt aludni. Armando itt maradt velem. Mi? Ott fogsz maradni Armandóval? És a bátyám? Estrelita, jusson eszedbe, hogy engem Rildo kidobott a házból. Igen, szól. Kidobott, de még az ő felesége vagy. Hogy lehetsz azzal a férfival, miközben tudod, hogy Rildo szenved azért, ami történt? Estrelita, őszintén nagyon sajnálom Rildót, de azt hiszem eljött az ideje, hogy magamra is gondoljak egy kicsit. A gyerekre, akit várok, a boldogságomra, és az egyetlen férfira, akit egész életemben szerettem, Armandóra. Én is szeretlek, drágaságom. Igen, Estrelita. Tudod, hogy csak egy ember mellett tudok boldog lenni, és az Armando. Lucifer, távolítsd el ezt a nőt Armando Santa Luciától. Távolítsd el a lányom útjából Sol Romero Castillót. Öld meg az életet, amit magában hordoz. Mondjak valamit, Armando. Lehet, hogy Estrelitának igaza van. Rildo a testvére, és logikus, hogy fáj neki. De mit tegyek? Szeretlek. Mit tegyek ezzel a szerelemmel? Azt, amit tenned kell. Ajándékozz meg vele, csak engem, és senki mást. Hiszen a tiéd, az én szerelmem a tiéd. Ahogyan az én szerelmem is örökre a tiéd. Életem egyetlen szerelme. Mi történt? Mi van vele? Mi történt? Nagyon fáj. Aj, nagyon nyilal. Aj. Mit érzel? Mondd, mit érzel? Borzasztó fájdalmat, de... Mintha elmúlt volna. Biztos? Biztos elmúlt? Jól vagy? Igen, igen. Furcsa fájdalmat éreztem, egy furcsa fájdalmat itt. Mintha megszúrt volna valami, de kész, már elmúlt. Kapcsolatba léptem Sol Romeroval. Ez azt jelenti, hogy sikerült. Orumpieri. Sol Romerot egy lila fény oltalmazza. És látom, hogy Armando Santa Lucia szerelme veszi körül. Akkor folytasd kitartóan. Érd el, hogy elveszítse Armando Santa Luciát, és üresen maradjon a méhe. Most el kell mennem, Jean. Foglalkoznom kell egy személyes üggyel. Te csak folytasd, Jean. Holt részeg vagyok, Rildo. Mi ez? Hol vagyunk? A pokolban, kis Szardinia. Még egy kis rumot, egy kis rumot, Rildo. Szardinia. Ne mondd nekem, hogy Szardinia. Minden gyűlölök, ami a tengerből jön. A langusztát szeretem, a langusztát nagyon szeretem, és a kaviárt. De meg kell tanulj úszni, mert ha nem, lehet, hogy megfulladsz. Nem akarom, Egy kicsit, na kérlek. Leöntöttél rummal. Rildo, nem szeretem a tengert. Nem? Inkább a
poklot. A sötét poklot. Igen, a poklot. Szóval szereted a poklot? Ez az életem. A poklot választod? Rildo! Akkor ígyunk még. Ha a poklot akarod, akkor még ígyunk. Jaj, Istenem, nem tudom Rildót kiverni a fejemből. Sajnálom őt. Szerencsétlen biztosan nagyon szenved. Kérlek, ne gondolj most erre. Gondolj ránk. Jaj, szerelmem. Gondolod, hogy helyesen cselekszünk, jó ez? Az volt rossz, hogy elváltunk. Igen, de ez nem önzés a részünkről? Ha az, hogy együtt vagyunk és szeretjük egymást, de főleg az, hogy egymástól távol élünk, és hogy gyerekünk lesz, azt jelenti, hogy önzők vagyunk, akkor legyünk azok. Szerelmem, most rajtunk a sor. Ezt az új lehetőséget, amit az élet felkínált nekünk, nem szabad elszalasztanunk, nem tehetjük. Tessék, igyál még. Még egy kicsit. Elfogyott. Elfogyott. Elfogyott a rum. Elfogyott. Kezdtem megszeretni. Légy jó. Mit csinálsz? Légy jó. Mit csinálsz, Rildo? Levetkőztetlek, mert a pokolban nagyon meleg van. Én tudom. Mit tud a kislány? Én tudom, hogy mit akarsz. Tudom, mit akarsz. Vajon mit Rildo, akarok? te tudod, hol a pokol? Tudod? Nem tudod? Nem Mondd tudom. meg te, hol a pokol. Fogalmam sincs. Hol van a pokol? Mit csinálsz? Hol a pokol? Nem tudom, hol van a pokol. Hol van a pokol? Te vagy a sátán. Hol a pokol? Nem tudom, de te vagy az ördög. Azt hiszem, Igen? te vagy az ördög. Én vagyok az ördög. Te vagy az Igen? ördög. Az egész Igen. életem egy pokol volt, és nekem adták ezt a címet. Szóval te vagy az ördög. Igen, Akkor cukorfalat. vigyél el a pokolba, Rildo. Tényleg akarod? Igen, vigyél a pokolba, Csodálatos Rildo. lesz. Kérlek, hozz kávét. Azonnal, kisasszony, elnézést. Köszönöm. Szóval, hajót építesz? Igen, hajót építünk a komámmal, Kazimiróval, egy nagyon fontos embernek. És ki az a nagyon fontos ember, akinek építitek? Nem tudom megmondani. Ez egy nagy titok. Se én, se a komám nem láttuk soha. Megrendeltem egy hajó építését, a számunkra szól. Egy nagy hajót, amivel körbejárhatjuk az egész világot. Te, én és a gyermekünk. Jaj, a gyermekünk. Mi van? Nem tetszik az ötlet? Jaj, Armando. Tudod jól, hogy ez a gyerek, akit várok, nem az egyetlen gyerekem. Ha akar, nyugodtan jöhet Luis Alejandro is. Nem tudom, mikor fogja megérteni a szerelmünket. Talán később. Tudom, hogy nem lesz könnyű. Nem akarom, hogy miattam megszakítsd a kapcsolatodat a fiaddal. És te, Armando? Te mit akarsz? Én ezt a fiút mindig olyannak láttam, mintha a sajátom lenne. Armando, én... De most már lesz saját gyerekünk, szól. Az első gyerekünk. És ez a világ legboldogabb emberévé tesz. A legboldogabbá. Rogelio. Rogelio. Rogelio.
Rogelio! Lourdes! Lourdes! Drágasságom, mi történt? Rosszat álmodtál? Lourdes! Nem, drágám, én Ruby vagyok. A te Ruby szerelmem. Elaludtam. Mi történt? Mit keresek én itt? Mit? Ha? Jaj, szerelmem, ki lehet az ebben az órában? Ki tud róla, hogy itt vagyunk? Fogalmam sincs. Biztos valaki otthonról. Haló? Santa Lucia, hogy vagy? Rildo Castillo vagyok. Figyelj, a kicsi feleséged itt alszik mellettem. Tudod, milyen volt, atyám, hogy milyen jól szórakoztunk? Nem értem. Hogy tudtál elhagyni egy ilyen csodálatos, tehetséges asszonyt? Bolond vagy ember? Rildo, miket beszélsz? Rildo? Azért hívtalak. Azért hívtalak, hogy gyere a feleséged után. Igen.